rád, édes kisfiam, egy rózsakert hinti árnyait. Nincs fontosabb, mint az álmaid. Még egy szót se tudsz, mégis annyian hisznek neked, édes kisfiam. Tudom, mindenütt így van ez a nagy világon, ha egy kisgyerek megszületik, mert a kisgyerek egyszer felnő, s talán sikerül, hogy a könnyeket nevetésé, a gyűlöletet szeretetté, és az ellenségeket barátokká változtassa. Ezt érzed?